Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet az ikerlángokkal, mit tudhatunk meg az ő kapcsolódásukról, mi van velük. Lássuk, mi az ikerlángok kapcsolatának a jelenlegi helyzete, erről mit tudhatunk meg. Mi az ő jelenlegi helyzetük? Ikerláng nálam egy férfi és egy nő kapcsolata, akik azért jöttek egymás életébe, hogy a lelki fejlődésüket támogassák, és ehhez csak plusz ajándéka minden más. És úgy látszik, hogy jelenleg nincs túl sok kapcsolat közöttük, a kapcsolat jelenleg olyan, mintha jegelve lenne, távolság van közöttük, tehát most azt a szakaszt élik, amikor külön és önállóan fejlődnek. Olyan, mint hogyha a kapcsolatból a női félre lenne most a fókusz, tehát az ő fejlődése lenne a fontosabb, vagy a lényeg ebben a pillanatban. Lehetséges, hogy ő neki vannak nagyobb lemaradásai, vagy nagyobb célkitűzések az élet feladatában. És a lényeg az, hogy ő neki van most olyan előny biztosítva, vagy olyan lehetőség, olyan körülmény biztosítva, ahol ő sok égi támogatást kap, sok gyógyulás él meg, olyan dolgai teljesülhetnek, amiben még csak nem is reménykedett, számtalan csodát élhet meg szinte napi szinten. Úgy látom, hogy ő tényleg nagy támogatást kap most. Megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg itt a kevés pénzről, mi az, amiben itt hiányt szenved ez a kapcsolat. Úgy látszik, hogy úgy döntöttek magasabb szinteken, hogy nincs kommunikáció, és ezt meg kell tapasztalniuk, és akkor a katonatisztra is kérek. Bizonyos esetekben azért is, mert esetleg a férfi félnek, nem tudom miért mondom, de a férfi félnek meg kell hozni egy olyan döntést, hogy egy kapcsolathoz való viszonyulását meg kell gyökerestől változtatnia. És itt most ugyan a válást mutatják, de nem minden esetben jelenti ezt, hogy el kell válnia. Ezt, hogy a válás az igazi ok, vagyis az igazi megoldás, vagy az, hogy a férfiban nézőpont váltás történjen a kapcsolathoz való viszonyulásában, ez mindenkinek más. Viszont ezt ki lehet deríteni, például azokkal a összeillőségi vizsgálatokkal, harmonikus elemzéssel, amit így már jeleztem, hogy én most ilyet dolgoztam ki. Szóval ez a hiány, ez nem véletlenül van. Tehát itt feladata van, úgy látszik, hogy mind a kettőnek. A nőnek majd még rákérdezünk, hogy neki mi, de azt pár jobban éreztem. Itt a férfinál viszont az, hogy egy kapcsolatot, ami lehet párkapcsolat, de lehet a szülőhöz való viszonyát, vagy lehet bárki máshoz való viszonyát, neki úgy kell rendeznie, hogy közben nem tud beszélni mondjuk az ő ikerlángjával, nem tud azzal kapcsolódni, és nem tud
ilyen módon erőt meríteni belőle. Bár el kell mondjam, hogyha a tényleges ikerlángról van szó, akkor közöttük biztos, hogy ott van az energia kötelék, ha már találkoztak, mert ha nem, akkor még nem alakult ki. Ahhoz legalább egyszer találkozniuk kell, és legalább egyszer fizikailag is kapcsolatba kerülni. És amikor ez megtörténik, akkor onnantól kezdve megvan az energia kapocs, amin keresztül ők tulajdonképpen telepátiát is létre tudnak hozni, ők tudnak egymással kommunikálni, érzik a másik változását, érzik bizonyos esetekben az, hogy milyen hangulata van a másiknak, az, hogy például a másik személy rosszul érzi magát, mondjuk ott, ahol lakik, ott veszekedés van, tehát ilyen nagyon-nagyon mély kapcsolódás van közöttük, és függetlenül attól, hogy nem beszélnek, kiderülhet, hogy teljesen tudják, hogy mi történik a másikkal. Tehát az, hogy internetes kapcsolat van valaki között, és még sosem találkozott, az biztos, hogy nem ikerláng kapcsolódás, mert azok nem így működnek. Azok nem azért jönnek létre. Ha azok már találkoznak, akkor nekik elrendezik, úgymond, és tényleg elrendezik, tehát nagyon sok ilyet láttam, hogy olyan lehetetlen, csodával határos módon történnek a dolgok, hogy ők összejöjjenek, aminek matematikailag nulla esélye van és megtörténik, tehát ők így tudnak találkozni. Jó, akkor megnézzük, hogy a női félnél miért van ő ennyire fókuszban, mi ez a váratlan öröm. A női félnél mi ez a váratlan öröm? Hát, olyan, mint hogyha egy új anyagi bázist, anyagi biztonságot teremtene magának ez a női fél, miközben rengeteget gondol a férfira, miközben néhány esetben nem azt jelenti, hogy rengeteget gondol a férfira, hanem ez a remeteség így a kettő. Tehát miközben ő elzárkózik a külvilágtól, és olyan módon fejleszti magát, legalábbis gondolati szinten, olyan módon fejleszti az ő gondolkodását, érzelmi fejlettségét, a lelki világát, amit az előbb mondtam, tehát, hogy ő neki most ez a feladata, miközben ő stabilizálja az anyagi életét is, ehhez kapja a támogatásokat. És a reményre is kérnék szépen, hogy esetleg még mit jelentenek itt a lapok. Hát nem örül neki, hogy nincsenek találkozások az ő ikerlángpárjával, viszont azt is jelenti, hogy ez időnként így van, máskor pedig örül annak, hogy tényleg így egyedül minden más teher vagy kötelezettséget félretéve tudja ő csinálni a dolgát, és tud magára, illetve az ő dolgára, feladatára figyelni. Jó, akkor megnézzük, hogy hogyan gondolnak egymásra. Itt az ikerláng pár tagjai. És egyik kommentben volt, közben elmondom, hogy valakik olyan módon közelítik ezt meg, hogy ezek a férfi és a nő az ugyanolyan. Nem. Az én értelmezésem szerint ők hasonló eseményeket éltek meg az életükben, ezért hasonló élményeik vannak, ezért nagyon jól tudják tükrözni a másiknak annak a fájdalmát, ezért
ikerlángok ők, és ezért élték meg az életüket úgy, hogy amikor ők találkoznak, és azért van a csodával határos módon a találkozásuk, hogy minél több mindent meg tudjanak mutatni a tükrükben a másik személynek, arról, amit a másiknak látnia kell. Mert magát látja a másik személyben, de csak mint tükörképet. És nem olyan módon, hogy a másik személy az ő tükörképe, hanem a másiknak az elmesélése, a történetmesélése alapján ébred rá, vagy sajnálja meg a másik személyt, és később ébred rá, hogy ja, hát én velem is ez történt. Tehát ilyen módon egyformák ők, a megéléseik egyformák. A következtetés, amit egyik a másik levon, az nem biztos, hogy ugyanaz. Mert mi teljesen más szituáció lehetett az ő életeseményük, mégis érzelemvilágban hasonló fájdalmakat és nehézségeket éltek meg, és ezt tudják ők nagyon jól megmutatni a másiknak. Senki nincs, és ettől ikerlángok ők, hogy ők emberi létezésük első pillanatától kezdve ugyanazt élték meg, mint a párjuk, úgyhogy fogalmuk sem volt róla, hogy a másik létezik. Lehetséges, hogy egy idő után kezdték valahol mélyen tudni, hogy nekik valakit keresni kell. És láttam olyat, hogy akik 20 éven át keresték egymást, mert ezt a belső érzés, ez hajtotta őket, hogy van valaki. És amikor meglátták egymást, akkor tudták, hogy ő a másik, akire vártam. Anélkül, hogy bármit tudtak volna egymásról, az energiák találkozásából tudták, hogy a másik az, akire vártak ennyi időn keresztül. Ez viszont nagyon sokszor így van. Na de akkor 2 kérnék szépen arra, hogy mit gondol a férfi a női ikerláng párjáról. Még egyet kérek. És a nő mit gondol a férfiről? Hát a férfi azt gondolja a nőről, hogy nagyon gazdag lelki világgal rendelkezik. Mindenféleképpen egy olyan bőséget, olyan lelki gazdagságot, olyan más világot mutatott meg az ő számára, ami ezt a férfit lenyűgözte. Tehát így ez a nagy láda pénz, az azt jelenti, hogy hatalmas értéket jelent az ő életében, és akkor kérnék szépen erre kiegészítést, hogy mit tudhatunk meg itt a pénzről. És akkor a lelkészről is, ahhoz is kérek. Azt mutatják a lapok, hogy amikor ők találkoztak, akkor olyan volt, minthogyha újra élet volna bennük a remény. Lehetséges, hogy egy olyan időszakban találkoztak, amikor mind a ketten padlón voltak, mind a ketten éppen valamilyen szörnyű élethelyzetet hagytak maguk mögött, vagy éppen benne voltak, és az ő találkozásuk egy reménysugár volt a nagy sötétségben, ahogyan megélték azt az időszakot, és még azt is mutatják a lapok, hogy a beszélgetésük, ami kialakult közöttük, azok elűzték azt a fájdalmas magányt, amit ők abban a szituációban, amikor ők találkoztak, megéltek. És akkor a nő részéről látjuk azt, hogy úgy gondolja, hogy a férfi vágyik a találkozásra, vágyik a vele való találkozásra. Úgy gondolja,
nem azzal van a baj, hogy a találkozások nem jönnek létre, hogy a férfi nem szeretné ezt, sokkal inkább azzal, hogy vannak valamilyen olyan akadályok, amelyek meggátolják a külső akadályok. És akkor a vágyra kérnék szépen itt, hogy mit jelent, mit tudhatunk meg. És az ellenségre is kérek. Igen. A női fél úgy gondolkodik, hogy ez a férfinak nagyon rossz az, hogy ők nem találkoznak, sőt, egyes esetekben bele is betegszik, tehát lehet, hogy tudja, vagy csak érzi. És mint mondtam az előbb, hogy nagyon szoros érzelmi kötelék van közöttük, vagy energiakötelék, amin keresztül érzi, hogy a férfi beteg. És a lehetőségét, és amire vágyna, az tulajdonképpen az újrakezdés lehetősége, de egyelőre, mint ahogy az elsőnél mondtam, egyelőre ez nem fogja megkapni, és ezt valahol ő tudja a lelke mélyén, a tudata mélyén, tisztában van azzal, hogy ő most nem fogja itt ezt az újrakezdést megkapni, se ő, se a férfinak, hogyha ez a gondolata, mert itt azért van ez a sok akadály és gát közöttük, mert más kell most csinálniuk. És akkor megnézzük ezt, hogy mit éreznek ők egymás iránt, milyen érzéseik vannak. Milyen érzéseik vannak. Nagyon érdekes egyébként, amikor olyanoknak csinálok egyéni elemzést, vagy ilyen kártyaolvasást, ilyen ikerlángoknak, amikor érzékelem az energiájukat, az olyan mérhetetlenül szép energia, azt én nem is tudom elmondani, de egészen más energiája van egy ilyen párkapcsolatban a feleknek, mint egy egyszerű kapcsolatban. Nagyon különleges ezt érezni. És így a kártyákon keresztül igyekszem meg elmondani, hogy milyen érzés, de nem mindig tudom szavakba önteni. Hát most lássuk, hogy 2 lappal, hogy a férfi mit érez a női ikerláng párja iránt. Mi az, amit ő érez? És mi az, amit a nő érez a férfi iránt? Hát a férfinál ugye kijött az, hogy az üzenet és az utazás, ez érzés szintjén olyan, hogy szeretné azt, hogy mi hamarabb tudjanak ők egymással beszélni, mert itt most a sürgetést érzem a férfi részéről, hogy már nem bírja ezt a távolságot, ami közöttük van, és az üzenetre kérnék szépen kiegészítést. És az utazásra is. Jaj, hát azért nem bírja ezt a távolságot, és azért vágyik már arra, hogy szűnjön meg ez a kommunikációs csend, mondjuk így, mert nagyon fél attól, hogy elhagyja a párja. Érdekes ellentmondás ez például, hogy nincsenek együtt, és mégis attól fél, hogy elhagyja a párja. Mert ők valahogy, nem baj, hogy nincsenek együtt, ők mégis egy párt alkotnak, ezt mind a ketten így gondolják.
És itt is ez jön ki, hogy fél attól, hogy elhagyja a párja. A női fél részéről pedig kijött az, hogy sokat gondol a férfira, sokat gondol arra, hogy hogyan lehetne ezt a kapcsolatukat megújítani, illetve mi lenne, hogy mi kellene ahhoz, hogy megújuljon, és akkor ide kérnék szépen még plusz információt a gyermekre. A gondolatra is kérek. Igen, ami a megújulást akadályozza, az ahol hármas. Olyan fordult elő velem, ami még nem szokott, vagyis ami még soha, hogy megállt a videó, és még szerencsé, hogy észrevettem. Úgyhogy ott tartottunk, hogy a megújulást mi akadályozza, és akkor innen folytatnám. Tehát, hogy ahol hármas kapcsolatról van szó, ott lehetséges, hogy mind a két félnek le kell zárnia, vagy legalábbis át kell alakítani azt a kapcsolódását, amiben van, vagy amiben van, abból van megtanulni valója, és ezt be kell fejeznie. És még ami itt az érzéseknél ezt a női félnek a gondolatait uralja, azok a bizonytalanságok, hogy ami így a múlttal összefüggésben, vagy a függőségekkel összefüggésben van, azokat kellene így feldolgozniuk mindkettőjüknek tulajdonképpen. Jó, akkor meg is nézzük, hogy hogyan alakul a kapcsolatuk ennek a párnak, ikerláng párnak a következő néhány napban, egy-két hétben, hogyan alakul ez az ikerláng kapcsolódás a következő időszakban. Erre vagyok kíváncsi. Mit tudhatunk meg erről, hogyan alakul ez a kapcsolat náluk? Hogyan alakul az ő kapcsolatuk a következő egy-két hétben? Nos, úgy látszik, hogy lehetséges olyan, hogy néhány párnál lesz találkozás. Eléggé forró és szenvedélyes találkozásra van lehetőség, vagy van kilátás, legalábbis ezt mutatják a lapok. Én pillanatnyilag nem azt érzem, hogy úgy tömegesen rendeződnek a dolgok. Sokkal inkább azt érzem itt, hogy kevés esetben, de kérnék szépen erre a katonatisztre, hogy erről mit tudhatunk meg itt. A távolsággal, tehát az ő távolságtartásukkal beleszólnak az égi energiák, és akkor a kevés pénzre is kérek, hogy hogyan szólnak bele az égi energiák. Hát beleszólnak, nem kicsit, hanem ezeknél a pároknál, akiknél itt szóba jön majd a találkozás, ők valami nagy dolgot visznek véghez, vagy vittek már véghez. Például azok, akiknél ezek az átalakulások, amik még szükségesek voltak, azoknál már mondjuk megtörténtek, vagy jó részt megtörténtek, és akkor ilyenkor érkeznek a jutalmak,
és ilyenkor megengedik azt, hogy a párok találkozzanak. És az utazásra kérnék szépen kiegészítő információt. Az utazásra és a szerencsétlenségre is, mint szenvedélyre, igen. Hát mert belebetegszik már valamelyik fél, vagy mindkettő ebbe a bizonytalanságba, és olyan, minthogyha itt a női fél, ugye azt mondtam, hogy ő komoly feladatokat hajt végre, lehetséges, hogy ő, akiknél itt a találkozás létre fog jönni, hogy ott a női fél ott olyan nagy lépést tett előre az útján, az élet útján, ami ki van jelölve számára, hogy így ez az ő találkozásuk lesz a jutalom ezért, hogy ő fejlődött, mert ugye, amint mondtam, ők egy szoros energia kapcsolódásban vannak, és akkor az ő energia a változása, mármint a női fél energiájában bekövetkező változás, az az egész kapcsolatra nagy hatást tud gyakorolni. Hát remélem, hogy ez titeket így nem zavart, hogy a videó megállt. Én azért észrevettem, és akkor tovább néhány mondat után tovább tudtam folytatni. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Szeretném elmondani, hogy a bejegyzésben közzétettem, hogy Valentin napra való tekintettel ilyen harmónia elemzést, tehát párkapcsolati összeilletek-e, kompatibilisek vagytok-e egymással, ilyen elemzést lehet kérni, és most Valentin napi akció keretében 30%-kal olcsóbban, így a leírásban megtaláljátok. Minden mást is, egyéni kirakást, ha kértek, ahhoz is az információk ott vannak. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, köszönöm, hogy megnéztétek. Azt is köszönöm, ha megírjátok, hogy ezt titeket hogyan érint, hogy van-e valami így az életetekben, és minden jót kívánok a következő időszakhoz. Sziasztok!